Sziasztok, gondolom látjátok az előző promós videómat, és azért néztek meg ezt a videót. Na most, itt már jobban kimezzük az Asset Mars Security 5-öt, ugye az a legújabb csúcs technológiás szoftverje az ezetnek. Hogy miben különbözik a Note 32-től, ezt mindjárt kielemezzük. Hát nyissuk is meg szerintem. Csak jobb kattintás, és ezért megszületett kezdőlappal. Számítógép maximálisan védett hálózat, maximálisan védett web és maximálisan védelem. Jó. Már itt a Note 32-vel, sőt nem is, első kicsit elemezzük ugye ezt a definíciót. Ha már összességében beszélünk az összes modról, akkor mi vehető észre, aki esetleg nem tudnám. Tehát külön olyan opció, hogy teljes számítógép átvizsgálása nincs, hiszen, mint látjuk, az ellenőrzött objektumok száma itt látható, hogy 25x185 áll. És most már 20 másodpercben tök mindegy megy, akkor ez már megy feljebb. Tehát mindig frissíti magát. Ellenőrzi a számítógép védelmi állapotát. Na most, ha már a Note 32-nél jártunk, akkor összehasonlításban 3 nagy kritériumban felel meg a Security 5 a Note 32-től. Legelső pontban frissült, nem is volt még a Note 32-ben. Szüléfegyület, nem felügyelet. Na most ennél már van. Itt megadhatjuk melyik oldalaknak az URL-jét nem szeretnénk, hogy a gyerek vagy akárki meglássa, de viszont már itt nem csak azt lehet, hogy beírjunk egy linket és kész. Itt meg lehet állítani mondjuk szexuális tartalmat nem lehet, akkor azt nem fog. Tehát ez már annyira csúcsfejlett. A második kritérium pedig, itt már nem, az inkább a harmadik lesz mindjárt. A második pedig az, hogy itt már van továbbfejlesztett levélszenész szűrő. Igazándiból mindenki a vírusokkal kapcsolatban a nagy trójai vírusok, meg ilyen vírusokra gondol, de ez nem igaz. Vannak kisebb, de sokszor kártékonyabb vírus, mint mondjuk egy trójai vírus. A harmadik pedig, itt már van személyi tűzfal. Most a személyi tűzfal egyből mindenkinek esetleg az teszi be, hogy ez korlátoz valamilyen tevékenységet. Ez igaz is, de nem teljes mértékben. Tehát nem azt kell elképzelni mondjuk a Windows tűzfalat. Viszont most kis eltérünk a tárgytól, azt már akkor 5-nél van direkt játéküzemmód, aminek valami ilyes, tehát direkt ilyen célja van, mint mondjuk a Windows tűzfalnak, csak ez direkt játékban, hogy valami olyan észlelés vesz észre, ami kicsit, már legkisebb százalékban azt vesz észre, sokszor, hát valamikor gyanútlanul, hogy a játék esetleg a rendszerbe akar valamit csinálni, akkor egyből letiltja. És ez nekem nincs bekapcsolva, na mindegy, és akkor ott tartottam, hogy a tűzfalnál. Ennél a tűzfalnál meg lehet határozni, hogy milyen programok fussanak. Nem tudom, kellett olyan programokról, amit az asztalra letöltünk, feltelepítjük, asztalra kidob egy ikont, megnyitjuk, és be lehet állítani, hogy a Windows futatásakor milyen programok induljanak. Szinte ez is ugyanilyen, vagy ilyen opció is van benne. De azért nem ezt kell elképzelni. A személyi tűzfalnál be lehet állítani, hogy milyen programok fussanak, ezt már mondtam, de nem csak ezt. Tehát, mintha a Windows tűzfal összes funkciója, és az elébb említett egy funkció össze keverve, egy dobozba, az jön neki belőle, és szuper intelligens, tehát a legkisebb objektum már olyan kritériumú, ami nem felel meg, akkor egyből írja ki, minősítás kész. Nagyon jó. Tehát, és bár eddig is volt, itt tovább is van az is fejlesztve, a felhő alapú védelem. Ezek meggátolják, amit a karantén. Csak ezek a karanténnek az a lényege, hogy tovább nem tud hát nem terjeszkedni,
nem tud tovább behatolni a rendszerbe. Viszont van olyan program, amit átállítunk karanténba, de még mindig is furakodik. Ez azt gátolja meg. Tehát sokkal jobb, az biztos. És nagyon egyszerű egyébként frissíteni magát. Egy német cég csinált nemrég egy felmérést, ahol is ott volt a Note 30, Smart Security 5, a Note 32 is, abban nem vagyok biztos. Az AVG az biztos, a Microsoft Security Assistant az biztos, a Avast az biztos. Meg voltak még, hát hogy a MCFI Sport meglepően nagy eredményt ért el, már így is volt, mindegy. És 3 kritérium volt: a pontosság, a gyorsaság, na és a kezelhetőség. És mindet bezsebelte, mert legjobban, ami a többi vírus írtókhoz, ugye az Avasthoz, meg a többihez képest nagyon jó volt, az a gyorsasága. Ugye ott van, hogy indul a Windows operációs rendszerrel, és alig használ fel, RAM igénye is alig van. Bár nem azt kell mondani, hogy 10 megabájt, ez nem igaz. Nekem most 2 GB RAM gépen van, egy Atis Pros, vagy 512-es videókártya, meg egy 5500 pluszos 2 magas processzor, és szuper fantasztikusan gyorsan bekapcsol, gyorsan frissít minden. Ez szó mint ez tökéletes. És a licensz nekem 2014-ig van. Most itt van egy karácsony, és ezt muszáj felhívni erre figyelmet, egy karácsonyi ajánlat. A 35 000 forintos licensz megvásárlásáért most csak 11 000 forint, és ezt ne halasszák ki, ezt ne halassza ki senki, mert ez olyan fantasztikus, ez hihetetlen. Ja, és ha most esetleg megyünk a naplófájlokba, még egy nagyon, már úgy nagyjából már elmondtam, mit úgy nagyjából kellett tudni, a többit már alapvetően meg lehet tudni, amit nagyon sok ember nem szokott tudni, ha itt mondjuk, itt vannak a vizsgák, amiket észlelt. Rámegyünk, hogy törlés. Az nem csak a karantén listájából, hanem magáról a gépről is le fogja törölni, ezért utána jártam már. Lehet írni, Facebookon megkerestek az ezet Smart Magyarországot, és ott egy support, valami kukaszt, mit tudom én, arra kell írni, és ezek válaszolnak. Ha véletlen talál egy vírust, esetleg trójai, nem biztos az a legjobb, hogy letörlöd, mert például van egy haverom, aki szintén letörölte, és reggel kék halál támadta meg a gépet, és újra kellett telepíteni. Abból az egy kis trójai vírusból, tehát nagyon figyeljetek. Nóról szerintem fogok felrakni videókat, tehát nézzétek meg. Itt lent mindig lesz feliratkozásos opció, meg a hivatalos oldalát a videó alá fogom leírni. Na, sziasztok!